Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Hogyan kezdődött az univerzum története? A nagy bum és a Planck korszak rejtélye. Tér, idő, energia születése. Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon arról a történetről fogunk beszélni, amely minden történet kezdete. Az univerzum születéséről. Kérlek, maradj velem, és utána beszélgessünk róla a komment szekcióban. Ez nem csak csillagászat, hanem rólunk szól, mindannyiunkról. Ha visszatekerjük az időt, nem csak 100 vagy 1000 évvel, hanem annyira, hogy már nincs Föld, nincs nap, nincs semmilyen galaxis sem, akkor egyszer csak elérkezünk egy ponthoz. Egyetlen pillanathoz, a 0. másodpercig. Ott történt valami, amire az egész univerzum alapul. Valami, ami nem csak az anyagot, hanem magát az időt és a teret is elindította. Ez a pillanat a nagy bum, vagy ahogy a tudományosabbak mondják, a kezdeti szingularitás. Ez a kezdeti állapot olyan volt, hogy a teljes, ma ismert világegyetem minden anyaga, energiája és tere egy elképzelhetetlenül apró térfogatba volt besűrítve. Nagyjából kisebb volt, mint az a pont, amivel ezt a mondatot lezárom. És ez nem költői túlzás. Ha van fizikai értelemben vett túlzás, akkor ez az. Ez a parányi valami, vagy inkább a minden, olyan forró és sűrű volt, hogy a fizika törvényei, ahogy ma ismerjük őket, nem is alkalmazhatók rá. A 4 alapvető erő, a gravitáció, az elektromágnesesség, az erős és gyenge magfeszítő kölcsönhatás ebben az ősállapotban még nem váltak szét. Egyesültek. Egyetlen ősi szupererőként léteztek, amelyet ma sem értünk teljesen. A fizikusok ezt az időszakot Planck korszaknak nevezik Max Planck után, aki először gondolta el, hogy az energia is adagokban, kvantumokban létezik. Ez az időtartam a 0 időpillanattól körülbelül 10⁻43 másodpercig tartott. Vagyis egy olyan rövid pillanatig, aminek kimondására sincs elég időnk, mert közben már 10⁻60 hatványán dolog történt. Itt a pillanat szó már filozófiai absztrakcióvá válik. És itt jön a tudomány egyik legszebb és legőszintébb mondata, nem tudjuk. Mert valóban a téridő és a kvantumvilág törvényei itt még nem egyeztethetők össze. A gravitáció, amely a nagy léptékekben uralkodik, és a kvantummechanika, amely az apró világot írja le, ebben a Planck korszakban összeütköznek, és mi csak találgatunk, milyen lehetett az a nász, amelyből minden született. Az egyetlen biztos pont, hogy az univerzum nem maradt ebben az állapotban. Kitágult. Azonnal. Hihetetlen sebességgel. Gyorsabban, mint a fény. Ezt az időszakot hívják inflációs korszaknak. Egy kvantumfluktuáció, egy véletlen tűzszúrás a semmiben talán épp elég volt ahhoz, hogy elindítsa a tágulást. Hogy a semmi valami legyen. És ez a valami mi vagyunk. Ahogy tágult az univerzum, lehűlt. Az erők szétváltak. Először a gravitáció különült el a többiektől, majd az erős magfeszítő hatás. Végül a gyenge és elektromágneses erők is ketté váltak. 4 lett az egyből, és ahogy az energia sűrűsége csökkent, megjelentek az első részecskék is. Kvarkok, leptonok és az azokat működtető bozonok. Már volt anyag és volt erő is, amely mozgatta azt. Itt szeretnék megállni egy pillanatra, és elmesélni valamit. A quark szót egy James Joyce regényből vette kölcsön a fizikus Murray Gell-Mann, egy teljesen absztrakt mondatból. 3 quarks for Mastermark. Tudományos világ, ahol a legmélyebb valóság költészetet idéz. Valahol ez is gyönyörű. Na de vissza a valósághoz, a quarkokat sosem látjuk egyedül. Mindig párban vagy hármasban vannak. Ha megpróbáljuk őket szétszedni, az erő, ami összetartja őket, egyre nő, mint egy feszített gumikötél.
Ha túl nagy erőt fejtünk ki, a kötél elszakad, de nem úgy, ahogy gondolnánk. Az energia újabb quark-antikvark párt teremt. Olyan ez, mintha szétszakítanál egy rágógumit, és középen hirtelen új rágók keletkeznének. Az univerzum tehát nem csak tágult, hanem közben szinte főtt is. Egy hatalmas energiájú részecskékből álló leves volt. Quarkok, elektronok, fotonok, antianyag, minden együtt hömpölygött. Ez a legmeglepőbb, az anyag és az antianyag ekkor még szinte egyensúlyban voltak. Csak hogy nem teljesen. 1 milliárd antirészecskére jutott 1 milliárd és 1 részecske. Az egyetlen részecske különbsége mentette meg a világegyetemet. Az anyag-antianyag párok kölcsönösen megsemmisítették egymást, visszaalakulva energiává. De az a pici különbség, az a +1 maradt, és ebből a maradékból lettünk mi. Te, én, a Föld, a Nap, a galaxisok, mind abból az egy extra részecskéből vagyunk, ami nem talált párt magának. Ha ez az apró egyensúly megbomlás nincs, most nem hallgatnád ezt a podcastot, mert nem lenne senki, aki készítse, és senki, aki hallgassa. Ez az univerzum történetének kezdete. Egy olyan sztorié, ahol az első másodpercben több dolog történt, mint bármely másik milliárd év alatt. És ha valaki azt mondja, hogy mindez csak véletlen volt, lehet, hogy igaza van. De milyen gyönyörű véletlen, nem igaz? Miért olyan fontos az anyag-antianyag egyensúly megbillenése? A világegyetem első másodperce, amikor minden eldőlt. Amikor azt mondjuk, egy másodperc telt el a nagy boom óta, az valójában nem tűnik soknak, pedig ez az egyetlen másodperc volt az univerzum legmozgalmasabb pillanata. Ez alatt született meg minden, ami számít. Szó szerint minden, ami számítani tud. Az anyag maga. Képzelj el egy forró, izzó levesként hömpölygő világot. Ebben a forró őslevesben nem különülnek el bolygók vagy galaxisok. Itt kvarkok úszkálnak szabadon, és fotonok pattognak köztük, mint labdák egy pinball gépben. Ez a hőmérséklet több milliárd fok. Annyira forró, hogy a részecskék és antirészecskék folyamatosan jönnek-mennek. Egy foton könnyedén anyaggá alakul, majd egy pillanattal később újra fénnyé. Ez a tánc egy végtelen átalakulási hullám. És mégis ekkor történt valami igazán fura. Egy apró, de mindent eldöntő aszimmetria. Az anyag és az antianyag nem teljesen ugyanannyian voltak. 1 milliárd antianyag részecskére ugyanis 1 milliárd plusz 1 darab anyag jutott. Nem több, nem kevesebb. Egy apró különbség. Mint amikor az utolsó székért 2 ember versenyez, és egyikük mindig gyorsabb egy hajszállal. Ez a hajszál jelentette a létezésünket. Ugyanis amikor az anyag és antianyag találkozik, azonnal megsemmisítik egymást. Fény lesz belőlük. Energia. Ha teljesen egyenlő mennyiségben lettek volna jelen, ma nem lenne semmi, csak fotonok végtelen tengere. És senki, aki ezekről mesélni tudna. De az a +1 részecske minden milliárd után túlélte a végső nagy mészárlást. Ez a túlélő részecske lett az alapja mindennek. A galaxisoknak, a bolygóknak, a testet atomjainak, a levegőnek, amit belélegzünk, a csillagfénynek, amit esténként látunk. Ez nem költői túlzás, hanem hideg, számítófizika. Minden, ami szilárd, ami dolog, ami nem csupán energia, az ezekből a megmaradt anyagrészecskékből áll. De hogyan jött létre ez a különbség? Nos, itt a tudomány beismeri, még nem tudjuk pontosan. Vannak elméletek, hogy talán egy rejtett fizikai törvény, vagy egy korai kozmikus folyamat preferálta az anyagot az antianyaggal szemben. De a pontos ok rejtély, és ebben a rejtélyben ott lüktet a létezésünk lehetősége. Az univerzum tehát nem csak véletlenszerűen létrejött. Már az első másodpercekben volt benne egy irány,
Egy kis torzulás, ami elvezetett a struktúrákig, és végül az életig. És most jöjjön egy kis példa, hogy még érzékletesebb legyen. Képzeld el, hogy egy hatalmas jégtáblát látsz, amin pingvinek állnak párosával. De néhány helyen egy-egy magányos példány is megmaradt, mert nem volt párjuk. Ezek a magányos túlélők lettek a Föld, a Nap, te és én. Ezért olyan fontos ez a megbillenés. Nem csak egy statisztikai furcsaság, hanem a kulcs az egész világegyetem történetéhez. Mert amit ma világnak hívunk, az az, ami a megsemmisülés után megmaradt. És közben a háttérben tovább zajlott a tágulás, a hűlés, az újabb és újabb átalakulások. A következő pillanatokban a kvarkok párba álltak, hármasával protonokat és neutronokat alkottak. Megszületett a hadronok világa, amelyekből később az atommagok összeálltak. De ezek a folyamatok már csak azért történhettek meg, mert volt egy apró különbség az anyag és az antianyag között. A fizika története tehát nem csak egyenletek története. Ez a történet a majdnem semmi és az éppen elég közti vékony határé. Egy törékeny egyensúly elbillent, és ez billentette helyre az egész világegyetemet. A történet tehát rólunk szól, a túlélésről, az esélyekről és arról a titokzatos pillanatról, amikor a világ úgy döntött, nem lesz teljesen szimmetrikus, hanem lesz benne valami anyagi, valami eleven, valami emberi. Miért vagyunk mi, emberek is csillagporból, szupernóvák, csillagkályhák és a periódusos rendszer kozmikus eredete? Képzeld el, hogy egy hajszányi darabkát veszel a testedből. Nem kell semmi látványosra gondolni. Mondjuk egy leheletnyi bőrpikkely vagy egy lecsippentett körömszél. Bármelyik atomját nézed is meg ennek az apró kis valaminek, annak is van története. Egy egészen elképesztő története. Egy olyan utazási, amely több milliárd évet ölel fel, és amelynek első állomása egy haldokló csillag. A tested minden atomja, a kálcium, ami a fogaidat alkotja, a vas, ami az oxigént szállítja benned, a szén, ami a sejtjeid vázát adja, mind-mind egy csillag belsejében keletkezett. Nem költői túlzás, ez a tiszta kozmikus valóság. Az én vagyok a világpora nem csak spirituális szlogen, hanem exakt csillagászati tény. De hogy is történik ez? Amikor a világegyetem fiatal volt, az első atommagok hidrogén, hélium és némi lítium. Mindössze néhány perccel a nagy boom után keletkeztek. Ezek az elemek a legegyszerűbbek, legkönnyebbek. A hidrogén maga egyetlen protonból áll, de minden más, oxigén, nitrogén, szén, foszfor, arany, ezüst, urán, az már nem a nagy boomban született. Azoknak másfajta kohó kellett, egy valódi csillagkályha. Amikor a gravitáció elkezdte összevúzni a hidrogénfelhőket, azok sűrűsödtek, forrósodtak, és egyszer csak beindult a fúzió. A csillag megszületett. A hidrogén atommagok összeolvadtak, és hélium keletkezett, miközben óriási mennyiségű energia szabadult fel. Ezt látjuk csillagfényként. Ez történik a napban is most, ebben a pillanatban. A nagyobb csillagok azonban nem álltak meg a héliumnál. Bennük a fúzió tovább gyűrűzik. Héliumból szén, szénből oxigén. Oxigénből neon, aztán magnézium, szilícium, és végül vas. A vas a csillagfúzió határa. Innentől kezdve már nem szabadít fel energiát, hanem inkább elnyeli azt. Amikor egy csillag vasmagot kezd építeni, az olyan, mintha önként belehajtana egy szakadékba. A belső nyomás csökken, a gravitáció pedig győz. És ekkor történik valami kataklizmatikus. A csillag összeomlik, majd felrobban. Ez a szupernóva. Egyetlen ilyen robbanás több energiát bocsát ki, mint amennyit a nap egész élete során valaha is fog. De a leglenyűgözőbb része
A robbanás során születnek meg azok az elemek, amelyek túl nehezek voltak a csillagbéli fúzióhoz, például a réz, az ezüst, a higany, az arany és az urán. A robbanás szétlöki ezeket az új elemeket a galaxisba, mint ahogy egy durranós cukorka szétrepül a nyelvünkön. Ezek az asztrokohászati maradványok keverednek az új gázfelhőkkel, új csillagokat, új bolygókat, új életet alkotva. 9 milliárd évvel a nagy boom után egy közepes tömegű, középszerű csillag formálódott egy ilyen dúsított por és gázfelhőből, a mi napunk. A körülötte keringő kavargó anyagból jöttek létre a bolygók, köztük a Föld. És ezen a bolygón, a megfelelő távolságban a naptól olyan körülmények alakultak ki, ahol a kémia táncba kezdett az élettel. A szén különleges képessége, hogy képes bonyolult molekulákat építeni. 4 kötést tud kialakítani, és ezáltal bármilyen formában össze tudja kapcsolni az atomokat. Olyan, mint a Lego univerzális csatlakozója. Ezért van az, hogy az élet mindenhol szén alapú lehet. Legalábbis, ahol a fizika és kémia törvényei ugyanazok, mint itt. És ez az, ami minket, embereket is a csillagok gyermekévé tesz. Mert amikor belélegzünk, amikor eszünk, amikor gondolkodunk, csillagok atomjai működnek bennünk. A vérünk vasát egy rég halott csillag robbantotta szét valaha. A kalcium, ami most épp a fogadban van, talán egy ősrobbanás utáni első generációs szupernóva maradványa. Carl Sagan híresen fogalmazta meg, mi csillagpor vagyunk, ami a világegyetemre gondol. Ez nem csak szép, hanem pontos is. A modern tudomány nem elidegenít a világtól, hanem összekapcsol vele. Mert ha tudod, hogy a tested atomjai egy több milliárd éves történet részei, akkor rájössz, te nem vagy külön a világegyetemtől. Te maga vagy a világegyetem. Gondolkodni tanult anyag, csillagpor, ami megérti önmagát. Ezért minden alkalommal, amikor felnézel az égre, ne csak kívül keresd az értelmet. Nézz befelé is. Ott is csillagok ragyognak. Valóban sötét az univerzum többsége? A sötét anyag és a sötét energia nyomában. Képzeld el, hogy belépsz egy múzeumba. Minden üveg mögött csillogó tárgyak. Galaxisok, csillagok, bolygók, ködök. És ahogy nézed őket, egy idegenvezető odasúgja. A kiállított tárgyak csupán az univerzum 5%-át képviselik. A többit még nem értjük. Az láthatatlan. Na, hát ez a kozmológia múzeuma. Az univerzum nagy része ugyanis nem az, amit látunk. A galaxisok, csillagok, porfelhők mindössze a világegyetem egy vékony felszíni máza. Alatta valami más rejtőzik. Valami sötét, valami különös. Valami, ami nem bocsát ki fényt, nem veri vissza, nem nyeli el, nem sugároz, nem reagál a mágneses térre, és egyetlen ismert kölcsönhatásban sem vesz részt. Kivéve egyet, a gravitációt. Ez az, amit sötét anyagnak nevezünk. És bár nem látjuk, mégis biztosak vagyunk benne, hogy ott van. Honnan tudjuk? Onnan, hogy a galaxisok nem úgy mozognak, ahogy mozogniuk kéne. Amikor Vera Rubin, egy bámulatos elméjű asztrofizikus a 70-es években megvizsgálta a spirálgalaxisok csillagainak sebességét, valami furcsát talált. Azt várta, hogy a galaxis szélén lévő csillagok lassabban keringenek, mint a belsők. Mint ahogy a nap körül keringő bolygók is egyre lassabbak, ahogy távolodunk a naptól. De nem. A galaxis külső csillagai is ugyanúgy száguldanak, mint a belsők. Mintha valami láthatatlan kéz húzná őket egy nagyobb tömegvonzás közepébe. Rubin számolt, mért, újra számolt, de az eredmény nem változott. Valaminek ott kellett lennie, valaminek, amit nem látunk. Egy láthatatlan tömegnek, ami körülöleli a galaxist, mint egy hatalmas, sötét glóriagyűrű. Ezt nevezzük ma sötét anyaghalónak.
De nem csak a galaxisokon belül van jelen ez az ismeretlen tömeg. A galaxisokból álló klaszterek, például a Hajfűr csillagkép környéki Komai klaszter is sokkal gyorsabban keringenek, mint amit a látható anyag alapján elvárnánk. Ha csak a fényt kibocsátó anyagot vennénk figyelembe, ezek a rendszerek már rég szétrepültek volna, mint egy túlpörgetett hintakarika. És mégsem, valami együtt tartja őket. Ez a valami nem lehet sem por, sem elfelejtett bolygók, sem fekete lyukak légiója. Mindent kizártunk, amit ki lehetett. Az egyetlen maradék lehetőség egy eddig ismeretlen típusú részecske. Valami, ami nem lép kapcsolatba a fénnyel, de jelen van. És ez a jelenlét hatalmas. A számításaink szerint az univerzumban 6-szor annyi sötét anyag van, mint rendes anyag. Igen, 6-szor annyi. Ami azt jelenti, hogy ha egy galaxis fotóját nézed, az csak a csúcsa annak a jéghegynek, amiben valóban létezik. A többi rejtve marad. És itt még nem is beszéltünk a másik titokzatos tényezőről, a sötét energiáról. Ez az, ami nem a galaxisokat tartja össze, hanem éppen szétlöki őket. Egy különös antigravitációs hatás, ami gyorsítja az univerzum tágulását. Mert nem csak arról van szó, hogy az univerzum tágul, hanem arról is, hogy egyre gyorsabban tágul. Mintha a kozmikus gázpedált valaki tövig nyomná. És ez a valami a semmiben van. Nem a galaxisokban, nem az anyagban, hanem magában a térben. Azt hinnénk, hogy a gravitáció fékezné a tágulást, mert a gravitáció mindig húz, sosem tol. De úgy tűnik, az univerzum valamitől mégis gyorsulva tágul, és ez a valami a sötét energia. Egy titokzatos nyomás, ami minél több teret teremt, annál erősebben működik, mint egy önmagát fokozó folyamat. A jelenlegi számítások szerint az univerzum tartalma így oszlik meg. 5% normál anyag, ebből vagyunk mi, a csillagok, bolygók, gázok. 27% sötét anyag, és 68% sötét energia, vagyis a világegyetem 95%-a ismeretlen. Képzeld el, hogy egy könyvtárban vagy, és az összes könyvnek csak a borítóját látod. A versejüket még nem tudjuk elolvasni, de már abból is tudjuk, hogy ott van valami. És ez nem baj. Sőt, csodálatos. Mert ez azt jelenti, hogy van még mit felfedeznünk. Hogy az univerzum nem adott ki minden titkot. Hogy még tele van rejtéllyel, felfedezetlen kontinensekkel, mint annak idején a térképeken a terra incognita, az ismeretlen földek. A sötét anyag és a sötét energia tehát nem valami ezoterikus fogalom, hanem a mindennapi világ alapja. Nélkülük nem lennének galaxisok, nem lennének bolygók, nem lenne élet, és nem lenne podcast, amiben mindezt elmesélhetem. Szóval, amikor legközelebb felnézel az égre, és úgy érzed, hogy minden ismerős, tudd, a legtöbb dolog ott fent még mindig ismeretlen, és épp ettől olyan gyönyörű. Miért nem látunk semmit az univerzum első 380 000 évéből? A kozmikus háttérsugárzás és az utolsó szórás felszíne. Képzeld el, hogy egy színházba lépsz be, ahol a függöny mögött már javában zajlik az előadás. Hallod a hangokat, a díszletek suhogását, sőt, még néha egy-egy fénysugár is átszűrődik a réseken. De te egyelőre nem látsz semmit, csak vársz. És amikor végre szétnyílik a függöny, ott áll előtted az egész világ. Pontosan így vagyunk mi is az univerzummal. A világ kezdete után hosszú ideig, konkrétan körülbelül 380 000 évig a világegyetem átlátszatlan volt. Nem azért, mert nem volt benne fény, hanem mert a fény nem tudott szabadon haladni. A fotonokat, vagyis a fényrészecskéket folyton elkapta egy-egy szabadon repkedő elektron. A világegyetem kvázi köd volt. Egy vakítóan forró köd, tele száguldó részecskékkel.
A fotonokat nem lehetett elkapni, mert minden irányból visszapattantak, mint labdák egy gumiszobában. Ez az állapot egészen addig tartott, míg a hőmérséklet le nem csökkent 3000 fok alá. Ez körülbelül a nap felszínének hőmérsékletének fele. Itt történt meg valami, amit a csillagászok úgy hívnak rekombináció. Az elektronok végre elég lassúvá váltak ahhoz, hogy a pozitív töltésű atommagok, főként protonok, magukhoz tudják kötni őket. Létrejöttek az első igazi atomok, főként hidrogénből. És ekkor felszabadult a fény. Ez a pillanat volt a függöny felgördülése. A fotonok, az eddig csapdában vergődő fényrészecskék most már szabadon utazhattak, egyre messzebb és messzebb. És néhányan közülük azóta is úton vannak, több mint 13 milliárd éve. Ezeket a fotonokat érzékeli ma a tudomány, amikor a kozmikus háttersugárzásról beszélünk. Ez az univerzum legősibb fotója. Egy pillanatkép a teljes világegyetemről abban a pillanatban, amikor a tér átlátszóvá vált. Egy halvány, mikroszkopikus maradvány, amely még mindig körülvesz bennünket. Ez nem valamilyen fény, ez a fény. A legelső, amit valaha látni lehetett. És miért mikroszkopikus? Mert azóta az univerzum tágult. És ezzel együtt a fotonok hullámhossza is megnyúlt. Amit egykor vörösen izzó plazmaköd bocsátott ki, ma már mikrohullámként észlelhető. Olyan ez, mint amikor egy gyermekhang felnőttként már mélyebbnek hangzik, de az emlék ugyanaz marad. A kozmikus háttérsugárzást először véletlenül fedezték fel. Két rádiótechnikus, Arno Penzias és Robert Wilson az 1960-as években furcsa zajt észlelt egy mikrohullámú antennában. Próbálták kiszűrni a zavart, galaktikus sugárzást, naptevékenységet, még galampiszkot is. Végül rájöttek, amit hallanak, az nem zaj, hanem az univerzum leghalványabb emléke. Ez volt az a pillanat, amikor a kozmológia, az addig sokszor filozófiába hajló világmagyarázat egyszeriben mérhető, kísérletezhető tudománnyá vált. Innentől már nem csak elmélet volt a nagy boom, hanem konkrét adat. Mert a háttérsugárzás pontosan olyan volt, amilyennek a fizikusok számították. A hőmérséklete, spektruma, iránya, minden stimmelt. De itt jön a legérdekesebb rész. A háttérsugárzás nem teljesen egyenletes. Apró, egészen kicsiny eltérések vannak benne. 1 fok századrészének megfelelő hőmérséklet ingadozások. De ezek a piciny foltok voltak azok a helyek, ahol az anyag egy kicsit sűrűbb volt, és ahol később galaxisok, csillagok, bolygók alakulhattak ki. Amit ma az égen látunk, csillagvárosokat, bolygókat, életet, mind abból az apró egyenetlenségből született, amely ott maradt a világ legelső fényképén. Ezek a foltok voltak az univerzum első új lenyomatai. A tudósok ezeket a mintázatokat részletesen vizsgálva képesek megállapítani az univerzum összetételét, korát, sőt jövőjét is. Mintha egyetlen panorámafotóból ki tudnád olvasni nem csak azt, hol állsz, hanem hogy honnan jöttél és merre tartasz. Ezek a fotonok tehát információhordozók. Ők vitték tovább a világ emlékét. És amikor a mikrohullámú műszereinkkel befogjuk őket, olyan, mintha egy több milliárd éves levelet olvasnánk el, amit az univerzum csak nekünk írt. Vagy inkább, amit az univerzum önmagának küldött. Mert ezekben a hullámokban ott van minden. A tér szerkezete, az idő görbülete, az energia pulzálása. Az első mondat, amit a világ valaha kimondott. És mi emberek most végre meghalljuk. Mi zajlik a galaxisok között? A csillagok közötti tér valójában tele van élettel, gázokkal és titkokkal. Amikor az univerzumra gondolunk, legtöbbször a galaxisok jutnak eszünkbe. Csillogó spirálkarok, fényes csillaghalmazok, szupernóvák, fekete lyukak.
mint egy kozmikus nagyváros éjjeli látkéte. De mi van ezek között? Mi történik a vidéken, a csillagvárosok közötti sötét térségekben? A válasz sokkal több, mint gondolnád. A galaxisok közötti tér, az úgynevezett intergalaktikus tér nem üres. Egyáltalán nem. Sőt, a legfrissebb kutatások szerint talán ott történik az univerzum legizgalmasabb része. Először is galaxisból rengeteg van. A jelenlegi becslések szerint az általunk belátható univerzumban körülbelül 100 milliárd galaxis található. Ezek között több millió fényévnyi tér tátong. De ez a tér nem puszta semmi. Ebben a térben ugyanis szabadon lebegő csillagok, gázfelhők, sötét anyag és titokzatos erők nyüzsögnek. Vegyük például a kóbor csillagokat. Ezek olyan égitestek, amelyeket galaxisok közötti gravitációs találkozások dobtak ki otthonaikból. Olyan ez, mintha valakit kidobnának egy mozgóvonatból, de ő tovább futna az űrben, egyedül. Ezek a csillagok néha felrobbannak szupernóvaként, teljesen gazda nélkül. És mi észrevesszük őket. Ez önmagában is elég bizarr. Aztán ott vannak a törpe galaxisok. Ezek kicsik, halványak, gyakran csak néhány millió csillagból állnak. A legtöbbjük szinte láthatatlan, de ők alkotják a galaxisok többségét. A mi tejútrendszerünknek is van több tucat ilyen apró kísérője, amelyek közül nem egyet már megevett, vagyis gravitációs hatással széttépett és magába olvasztott. És ha már ennél tartunk, a galaxisok közötti tér veszélyes. Képzeld el, hogy két spirálgalaxis, mint két hatalmas örvénylő diszkosz egymásba csapódik. Ebből nem egy sima összeolvadás lesz, hanem kozmikus karambol. Csillagcsapatok tépődnek ki, gázfelhők összeütköznek, új csillagok születnek. Mások kilökődnek az intergalaktikus térbe. Olyan ez, mint amikor két város egymásba rohan, és az utcák, házak, emberek, parkok mind összekeverednek. A galaxisok közötti tér azonban nem csak csillagokat rejt. Ott található az intergalaktikus plazma, amely néha több millió fokosra is felhevül. Ez az anyag nem látható hagyományos távcsővel, de röntgentartományban ragyog. A klaszterek, azaz galaxis csoportosulások közötti tér például tele van ilyen anyaggal. Sőt, ennek a forró gáznak a tömege sokszorosan meghaladja a galaxisok saját tömegét, vagyis a köztes tér gyakran többek nyomalatban, mint maga a csillagváros. És még egy réteg, a sötét anyag. Ezt nem látjuk, de érezzük. A galaxisok és klaszterek mozgása alapján tudjuk, hogy valami óriási, rejtett gravitációs mező tartja össze őket. Enélkül ezek a rendszerek már rég széthullottak volna. Ez a sötét anyag nem csupán ott van a galaxisok között, hanem dominál. A világegyetem tömegeloszlásának legnagyobb részét itt ezek az intergalaktikus sötét anyaghalmazok adják. A legmeghökkentőbb mégis az, amit gravitációs lencsének hívunk. Ha egy nagyon távoli galaxist figyelünk, és közte meg köztünk épp ott van egy másik, akkor annak a tömege akár sötét anyagból is meggörbíti a teret, és ezzel elhajlítja a mögötte lévő fényt. Torzított vagy akár többszörös képet kapunk, mintha egy óriási láthatatlan nagyító lenne az űrben. És ez a nagyító gyakran nem is fénylő anyag, hanem puszta gravitáció. És akkor még ott vannak a hidrogénfelhők, amik a kvazárok, az univerzum legtávolabbi fényforrásai, fényét nyelik el. A kvazárok fényspektrumában jól azonosítható nyomot hagynak. Ezek a felhők az univerzum legősibb nyomai, és mindenütt jelen vannak. Az intergalaktikus tér tehát nem üres tér, hanem egy bonyolult, láthatatlan háló. Egy szövet, amely összeköti a galaxisokat. Egy láthatatlan rendszer, amiben minden mozog, rezonál, átalakul. Szóval, ha valaha is azt gondoltad, hogy a világűr üres, nos, csak azért gondoltad ezt, mert a szemed nem elég jó hozzá. De a gravitáció látja, a röntgensugárzás hallja,
A fotonok mesélnek róla. Az univerzum legnagyobb titkai talán nem a csillagokban vannak, hanem a csillagok között. Fizika valóban egyetemes törvényei. Hogyan tudunk beszélgetni földön kívüliekkel a tudomány nyelvén? Képzeld el, hogy egyszer végre kapcsolatba lépünk egy idegen civilizációval. Nem science fiction, nem hollywoodi látomás, hanem egy valódi találkozás egy több fényévnyire élő, értelmes fajjal. A kérdés adja magát, hogyan fogunk kommunikálni? Angolul, magyarul, tapsolással, füstjelekkel? Valószínűleg semmilyen földi nyelv nem működne. De van valami, ami mindenkinél működik. Valami, amit nem mi találtunk ki, hanem amit az univerzum maga használ. Ez a nyelv pedig a fizika. A fizika törvényei ugyanis nem helyhez kötöttek. Nem függnek attól, hogy a tejútrendszer spirálkarjában, a Nagy Magellán felhőben vagy egy galaktikus klaszter mélyén vagyunk-e. Egy alma mindig le fog esni, legyen az a Földön vagy egy távoli bolygón. A fény sebessége mindig ugyanannyi. Körülbelül 300 000 km/másodpercenként, akár a NASA méri, akár egy távoli lény egy másik csillagrendszerben. És ha valaki megszegi ezeket a törvényeket, akkor nem az univerzumban él, vagy rosszul számol. Ez a fizika legcsodálatosabb tulajdonsága, nem válogat, ugyanazt mondja mindenkinek. A gravitáció ugyanúgy működik a Földön, mint az Androméda galaxis szélén. A színképelemzés során a hidrogén, az oxigén, a hélium mindig ugyanazokat a vonalakat mutatja, mert az atomjaik belső struktúrája azonos. És ez az az alap, amin keresztül beszélhetünk az univerzummal. Sőt, másokkal is, ha azok léteznek. Ezt ismerték fel a 70-es években is, amikor az emberiség elindította az első űrszondákat, amelyek elhagyhatták a naprendszert. A Pioneer és a Voyager szondákat. Ezeken kis aranylemezeket helyeztek el, amikre információkat véstek, de nem angolul, hanem a természet nyelvén. Például bemutatták a hidrogénatom szerkezetét, a nap és a bolygók elhelyezkedését, a földi zene ritmusát, a fény hullámhosszát. Mindez nem véletlen. Ha valaki képes ezeket a lemezeket felfogni és értelmezni, akkor valószínűleg már ismeri az univerzum alapvető fizikai törvényeit. Akkor pedig van közös nyelvünk. De miért hisszük, hogy ezek a törvények mindenhol érvényesek? Azért, mert minden eddigi megfigyelés ezt mutatja. Ha a nap színképét elemezzük, ugyanazokat az atomokat találjuk meg benne, mint egy laboratóriumban. Ha egy távoli galaxis fényét bontjuk színekre, ott vannak a vas, a kalcium, a hidrogén. Mind ugyanazokat a nyomokat hagyják. Ha a Jupiter légkörét vizsgáljuk, ott is ugyanúgy működik a hőáramlás, mint itt a Földön. Sőt, a viharok is ugyanazokat a szabályokat követik. Az univerzum tehát nem egy zűrzavaros hely, hanem egy nagy kozmikus logikai rendszer. Van egy különösen vicces példa is erre. Neil deGrasse Tyson egyszer forró csokoládét rendelt tejszínhabbal. A csoki megérkezett hab nélkül. A pincér viszont azt mondta, ott van az alján, csak lesüllyedt. Na most, a fizika törvényei azt mondják, a tejszínhab lebeg, nem süllyed. Kisebb a sűrűsége. Nem vélemény kérdése. A pincér vagy tévedett, vagy a vendég a gravitációt cáfolta meg, és a gravitáció nyert. Ezért van az, hogy a fizika törvényei nem szavazáson múlnak. Nem attól igazak, hogy ki hisz bennük. Nem változnak meg attól, hogy a kultúra vagy a politika épp mást mond. A termodinamika második törvényét nem lehet visszavonni egy bizottság döntésével. A fénysebességét nem lehet megszavazni. A valóság kőkeményen, nem kérdez rá a véleményünkre. És ez jól van így. Ezért működik a tudomány, mert a természeti törvények egyformán érvényesek mindenhol.
És ezért működhet majd egyszer a kommunikáció egy másik fajjal is, mert ők is meg fogják érteni a hidrogénatom rezgéseit. Ők is ismerni fogják a csillagok színképét. Ők is tudni fogják, mit jelent az, hogy két test közti vonzóerő arányos a tömegükkel, és fordítottan arányos a távolságuk négyzetével. Vagy ahogy Newton mondta, minden test vonzza a másikat, és ezen semmi nem változtat. A természet törvények tehát nem csak a fizika alapjai, hanem az univerzum közös nyelve. És ha valaha idegen intelligenciával akarunk beszélni, ez lesz a tolmácsunk. Szóval legközelebb, ha azt érzed, hogy a világ zűrzavaros és minden bizonytalan, csak nézz fel az égre. A Jupiter viharai ma is forognak. A nap még mindig fúzionál. A fény még mindig 300 000 kilométert tesz meg másodpercenként. És mindezt akkor is teszi, ha senki sem figyeli. Mire jó a tudomány, ha úgyis minden változik? A bizonyosság és kételj szerepe a tudományos gondolkodásban. Talán te is hallottad már ezt a mondatot. A tudósok mindig mást mondanak. Egyik nap ezt, másik nap azt. Akkor minek higgyek nekik? Jogos kérdésnek tűnhet, ha az ember a híreket nézi. A kávé rákot okoz. A kávé megelőzi a rákot. A tojás egészséges. A tojás halálos. Mintha a tudomány csak szélkakas lenne. Mindig arra fordul, amerre épp a divat fújja. De itt jön az első nagy tévedés. A tudomány nem egy készlista az igazságokról. A tudomány egy módszer, egy út, egy önjavító folyamat, ami nem fél bevallani, ha tévedett, mert ez a fejlődés ára. És ez nem gyengeség, hanem erő. A tudomány nem azt ígéri, hogy mindig igaza van. Azt ígéri, hogy közelebb kerül az igazsághoz. Minden új adattal, minden új méréssel, minden új kérdéssel. A természet törvényei ugyan nem változnak, de a mi megértésünk igen. Vegyük például Newton törvényeit. Zseniálisak. Működnek a Földön, az űrben, a rakétákon. Segítettek eljutni a Holdra, visszahozni űrhajósokat, kilőni műholdakat. Mégis, amikor Einstein előállt az általános relativitással, kiderült, hogy Newton csak a nagyjából igaz dolgokat írta le. Kis tömegre, kis sebességre. De extrém körülmények között, például fekete lyukak mellett, vagy fénysebességhez közeli mozgásnál Newton képletei már kevésnek bizonyultak. Einstein pontosabb lett. Ez baj? Nem. Ez fejlődés. Ugyanez történt, amikor rájöttünk, hogy a nap nem égő színből nyeri az energiáját, hanem fúzióból. Hogy a Föld nem lapos, nem áll elefántokon, és nem a világegyetem közepén trónol. Hogy a betegségeket nem a rossz szellemek okozzák, hanem baktériumok és vírusok. Mind tévedések voltak, de mind egy-egy lépcső a tudás felé vezető úton. A tudomány ereje éppen abban rejlik, hogy kételkedik, hogy nem fogad el semmit bizonyíték nélkül, hogy még a saját eredményeit is újra és újra próbára teszi. Mert a tudományban az igazság nem attól igaz, hogy valaki kimondta, hanem attól, hogy bárki meg tudja ismételni. És ez különbözteti meg a tudományt a hiedelmektől, a politikától, a hitrendszerektől. Ott az igazság gyakran szavazáson múlik, vagy hatalmon, vagy épp az legnépszerűbb elméleten. A tudománynak viszont van egy brutálisan őszinte válasza minden kérdésre. Nem tudjuk, még. És ez a még a kulcs, mert azt jelenti, keressük, kutatjuk, mérjük, vizsgáljuk. Ezért fontos, hogy különbséget tegyünk bizonytalanság és hazugság között. A tudomány nem hazudik, amikor meggondolja magát. Csak őszinte, mert a természet bonyolult, és mi még csak most kezdjük megérteni. Az új bizonyíték nem rombol, hanem épít. És igen, néha az új adat lerombol egy régi modellt, de ezt örömmel fogadjuk, mert a cél nem az, hogy igazunk legyen, hanem hogy megtudjuk, mi igaz. Képzeld el,
hogy egy szobát próbálsz bevilágítani egyetlen gyertyával. Látod a sarkokat, de csak homályosan. Aztán hozol egy zseblámpát, és észreveszed, hogy az egyik sarokban eddig egy titkos ajtó volt. Kinyitod, és mögötte egy új szoba tárul fel. Ez a tudomány. Mindig több fényt gyújtunk, hogy lássuk, mi van még. És a legszebb az egészben, hogy bárki részt vehet benne. A tudomány nem zárt körű klub. Ha megvan benned a kíváncsiság, ha hajlandó vagy kérdezni, kísérletezni, gondolkodni, már is a részese vagy. Nem kell hozzá egyetemi diploma, csak nyitott elme. Ezért, ha legközelebb valaki azt mondja, hogy a tudomány is csak találgatás, mondd el neki, hogy a tudomány az egyetlen találgatás, ami hajlandó bevallani, hogy néha téved. És hogy épp ezért lehet bízni benne. Mert a tudomány nem tökéletes, de az egyetlen eszközünk, amivel a káoszból rendet csinálhatunk. És a rendből tudást. És a tudásból jövőt. Mi a mi helyünk ebben az elképesztő történetben? Kozmikus perspektíva. És az emberiség szerepe egy gondolkodó univerzumban. Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon az ember helyét kutatjuk az univerzumban. Szó szerint. Nem csupán arról lesz szó, hogy a Föld hol kering és mekkora a mérete, hanem arról is, mit jelent embernek lenni ebben az elképesztően hatalmas és felfoghatatlanul összetett kozmikus színjátékban. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Kezdjük egy apró cseprő ténnyel. Az univerzum több száz milliárd galaxisból áll. Minden egyes galaxisban több száz milliárd csillag fénylik. És ezek közül csak az egyik egy spirálkar szélén pislákoló, teljesen átlagos kis csillag, amit mi napnak nevezünk. A körülötte keringő bolygók egyike pedig a Föld. A mi otthonunk. Ez a kép persze egyszerre lenyűgöző és letaglózó. Egyszerre érezhetjük magunkat különlegesnek és jelentéktelennek. A vallások általában az előbbit erősítik, mi vagyunk a teremtés koronája, a középpont, az isteni figyelem célpontja. A tudomány viszont mást mond. Nem vagyunk különlegesek, de ez nem azt jelenti, hogy nem vagyunk fontosak. A tudomány szerint mi a világegyetem termékei vagyunk. Nem urai, nem kívülállói, hanem részei. Ugyanazokból az atomokból állunk, mint a csillagok. Ugyanazok a fizikai törvények irányítanak bennünket is, mint egy galaxis születését. Ez persze azt is jelenti, hogy a világegyetem nem értünk van, de bennünk is van. Agyunkban hordozzuk a csillagok anyagát, gondolatainkban tükröződik az univerzum szerkezete. Carl Sagan ezt úgy fogalmazta meg. Mi vagyunk a kozmosz módja arra, hogy megismerje önmagát. Ez a mondat többet ér bármilyen filozófiai traktátusnál. Gondolj csak bele, az anyag, ami egykor egy szupernóva mélyében jött létre, most azt kérdezi, hogyan jöttem létre? Ez nem csak költői, ez tény. A csillagpor gondolkodni kezdett. A világegyetem egy darabja öntudatra ébredt. És most figyel, ez az igazi különlegességünk. Nem az, hogy hatalmas civilizációkat építünk, hogy űrhajókat küldünk más bolygókra, hogy mesterséges intelligenciát alkotunk, hanem az, hogy kérdezünk, hogy képesek vagyunk rácsodálkozni arra, ami körülöttünk van, hogy keressük az igazságot, még akkor is, ha kényelmetlen, még akkor is, ha nem mi vagyunk a főszereplők benne. A tudományos világnézet nem tesz minket kicsivé, épp ellenkezőleg. Azt tesz nagyjá, hogy képesek vagyunk felfogni, milyen parányiak vagyunk. Ez a szerénység a kozmikus perspektíva legfontosabb ajándéka. Nem uralkodunk a természeten, hanem függünk tőle. Nem vagyunk különbek az élet más formáinál, csak mások. És ha ezt felismerjük, talán jobban fogjuk tisztelni a világot, amelyben élünk. Kérlek, tedd fel magadnak a kérdést, ha ez az egyetlen ismert bolygó az egész univerzumban, ahol élet alakult ki, miért bánunk vele úgy, mintha bármikor lecserélhető lenne?
Ha ez az egyetlen hely, ahol a világegyetem öntudatra ébredt, nem kéne jobban vigyáznunk rá? A tudomány nem veszi el az értelmet az életből, épp ellenkezőleg. Megmutatja, hogy értelmet mi adhatunk neki. Nem vagyunk egy írott forgatókönyv szereplői, hanem mi írjuk a forgatókönyvet. És ha már csillagporból lettünk, legalább ragyogjunk egy kicsit. Nagyon köszönöm, hogy ma is velem tartottál. Külön öröm, hogy együtt gondolkodhattunk a világegyetemről és benne önmagunkról. Ha volt olyan gondolat, ami megérintett, vagy épp elgondolkodtatott, írd meg bátran kommentben. Tényleg érdekel, hogyan látod te mindezt. Egy jó beszélgetés sokszor többet ér, mint 100 válasz. Ha szeretnél még mélyebbre ásni a csillagporba, vagy csak szereted a világra kíváncsian néző tartalmakat, csatlakozhatsz a csatornatagok közé is. Így nem csak támogatod a munkám, hanem exkluzív tartalmakhoz is hozzáférsz. És persze, ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangot is, hogy biztosan értesülj az új részekről. Rengeteg izgalmas téma vár még ránk, szóval ha ez tetszett, érdemes megnézned a többi videót is. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.